Üdvözlök mindenkit a Fradinál, a fiatalok rasszista, antiszemita, diszkriminatív intézményében. Hát, kezdjük is először a cigány kérdéssel. Elnézést, ez nem az LKBTK? Nem, ez a másik teremben az. Viszontlátásra. Én jó helyen vagyok. Én iszonyatosan rasszista vagyok. Azt tudjuk, Irén. Na, első témánk úgyis a lányokkal kapcsolatban lesz, és hát azt tudjuk, hogy Irén nem tudjuk megszerezni. Mindezek mellett leszbikus vagyok. Tehát, a következőben lányokat próbálunk felszedni. Nagyon fontos, hogy bókoljunk, és csak későbbi randikon hozzuk szóban az előző kapcsolatainkat, valamint politikai véleményünket, és Trianont. Szóval egy hatalmas tragédia, mindannyian tudjuk. 3 millió honfitársunk került határon túlra. Egy hatalmas, kigászó tragédia lehetett volna bármelyik másik országnál, de mi szenvedtük el. Ati, visszatérhetünk a barátnőszerzés témához? Ja, persze. Pillanat. Tehát, tanulság az, hogy ne csak mi beszéljünk, hagyjuk őket is megszólalni. De mi van akkor, hogyha nem érdekel? Ezt értem lehet, de mikor ért utoljára hozzád bármilyen lány? Hát, anyukám. De ez nem az én hibám. Tudod, a lányok hülyék. Nekik csak a rossz fiúk kellenek, az ilyen jó srácok, mint én, nekik nem jók. Pedig olyan jó vagyok. És a lányok miatt lettem szerelmes a férfiakba. És a lányok miatt nézek férfiakat minden este a telefonomon. Meztelen férfiakat nézek a telefonomon, és rájuk vágyok. Hülye lányok miatt. Annyira utálom őket. Tehát a következő pontunk a gázai háború lesz. Kinek szurkoljunk? A muszlimoknak, vagy a zsid? A BTK másik teremben van. Szóval... De várj, nem ez a Fradi? Fiatal, rasszista, antiszemita, diszkriminatív intézmény? Az. Bocsi, nem mutatkoztam be. Lakatos Peti vagy. Azt a rohadt. Péter, biztos vagy benne, hogy ez a te helyed? Mert ne lenne. Te magadat rasszistának vallod? Abszolút. Mondj egy csoportot, akit nem szeretsz. Hát, az ételfutárokat. Őket nem szeretem. Na ezzel egyetértünk amúgy. Na azért várjál. Miért utálod őket? Nem mindig sokat kell rájuk várni, én meg éhes vagyok. És még valami? Mondjuk a bőrszűnök. Hát figyelj, nem szép dolog az embert így bőrszín alapján elítélni. Amúgy szerintem se. Nem menő. Mi a fene? Peti, ez szerintem nem a te helyed. Várj, lehető máshogy. Mondd, Peti, te mit gondolsz a zsidókról? Hát, mit gondolnék? Szeretem a családom. Most mi a baj? Hát, mondd meg neki lehet. Hát igazából én is szeretem a pénzt, meg a cigányzenét, és szerintem te is szereted a Bittó duót, vagy úgy hallottam, nem? De az más. Miért más? Most miért én kapom az élet? Hát tudom, mondjál valamit. Figyelj, én nem gondolom annyira komolyan ezt a dolgot, most beszéljek itt valakinek. Jó, akkor most én mondom. Te egy mocskos PC takarító. Na jó, ebből elég volt. Le vannak tartóztatva. Rendőrség, ifjúsági osztály. Na jó, akkor én is felfelem magam. Én vagyok Telex, és egy elképesztő riportot írok a rasszizmusról jelenleg. Csak egy baj van. Én is. Egy lipsi vagyok. Az volt a tervem, hogy elindítom ezt az ifjúsági kört, és egy roppant izgalmas blogot írok rólatok, vagy valami ilyesmi.
mennyiszer meg kellett tanulnom a nélküledet. Na jó, mikor arra gondolhatunk volna, hogy idén nem lehet leszbikus és rasszista egyszerre. Nem, én tényleg az vagyok. Csepelen lakom. És Péter, te most komolyan, te miért vagy itt? Hát elmentem volna egy Fradi meccsre, és nem engedtek be, mert nem vagyok elég rasszista, azt mondták. Gondoltam, elég rasszistával kell válnom. Várjatok, srácok! Család is ide szokott járni. Ő hol van? Hogy vajon mit kezd az ember bölcsészként, vagy mit kezd az ember egy bölcsész diplomával, hogyha elvégez egy alapképzés, vagy egy mesterképzés.